de egyiktől sem álljuk el. Isten megbocsátja a tetteinket. Nem hiszed? Én sem. Meddig maradsz? Nem tudom, csak látni akartalak. Látni, hogy vagy. Tudod, hirtelen ötlet volt. Jó, hogy ide jöttél. Mi történt? A váltságdíj megvolt. Aztán pár nap múlva hazaküldték a kölyköt. -1 fül persze. Mexikóvárosban minden pénzes anya jobb testőrt akar. A feleségem is. Sajnálatos, de igaza van. Igaza van. Nézze, Sammy, minden ügyfelemnek van váltságdíj biztosítása. Nekem is van. AIG az apám adta. Igen, azt én szereztem neki. De mi lesz, ha 60 napon belül nem újítják meg? És nem fogják, mert nincs testőre. Tudom, de nincs pénzem. Bűvölje el Lizát. Mármint ilyen se kevés. Nézze. A testőr olyan, mint bármi más. A fizetségem múlik. Érti? Megoldható. Olyan kell, aki nem zöldfülű. Mi nem egy istenverte Supermanre vágyunk. Jöhet egy csóró, míg megújítja a szerződést, és aztán kirúgja az idiótát, mert alkalmatlan. Na félre a tréfával. Most az lenne a legfontosabb, hogy a lánya suliba jár. És persze, hogy az asszonya magára találjon, akkor nem maguké lesz az egyetlen védtelen család a környéken. Bizony, testőrként. A spanyolod elfogadható. Megvesztél. Úgy is nézel ki? Egy hullát se tudnék megvédeni. A gazdagok villantanak a lébe. A cirkusz az egész. Semmi sem fog történni. Nem? Felfogadnának egy piás pasast. Össze kellene szedned magad. És mi lenne, ha mondjuk el akarnak rabolni valakit? Teszed, amit tudsz. Ahhoz úgyse fizetnek eleget, hogy csodákat művelj. Nem is tudom. Ez nem igazi balhé, Chrissy. Félgázzal is jól csinálod. Igen. De egy testőrnek folyton kéznél kell lennie, csevegni az emberekkel, és ebben a belek. Te csöndes leszel. Nagyra értékelik majd. Igen. Testőr, ki a megbízó? Samuel Ramos, egy fiatal hapsi. Övé az egyik nagy Juárezi üzem. Tényleg? A japán autóipart már lehúzták a WC-n, és ő a Forddal próbál közösködni.